Sziasztok, én Vanessa05 vagyok, és most egy ilyen mesteremcés játékba fogunk részt venni, és most az unokatesómmal fogunk egy ilyen mesteremcés játékot, videót előkészíteni, csak most nem tudom, hogy hon van, mert mivel ő most lép befelé, és nem tudom, hogy hon van, fogalmam sincs. Fogalmam sincs, hogy hol van. Csak... Mi a neved? Ott vagy a táblán? Igen, van ez vagyok. Hol látlak? Na, azt mondja, hogy... Nem, mégsem. Az nem te vagy. Akkor gyere vissza a spawnra. És akkor... Na, hon vagy? Itt vagyok. A spawnon? Én a Vanessa 05-nek hívnak. És itt vagyok. Hon? Itt. Középen? Na, én is ott állok, hon te? Na, inkább menjünk egy másik szeróra, mert ez nem nagyon jön be. Várjál! Erre? Arra nyom rá. Igen. Így is Igen. felveszed. Beírom. Nem kell állni. Bocsánat ilyen, hogy csendben vagyunk, de valamit el kell rendeznünk, mert ez nagyon fontos, hogy tudjunk játszani. Csak erre fogunk menni. Na, tehát akkor szerintem ez be fog válni, nem tudom. Jaj, ez a sok tömeg. Bocs. Téged hogy hívnak? Konyecki 8, igen. Jól van. Na, akkor... Bocsánat, akkor már itt vagyunk, csak keresném a társamat, akivel fogok játszani. Hon vagy? A táblákon. Táblák? Na jó van, akkor. Hogy hívnak, hogy... Csak hogy annyi sok még... Meg vagy, itt vagyok a hátadban. Szia! Na, akkor menjünk még táblára. Még táblára menjünk. Hát amíg szabad. Az első, a legelső. Ok. Ben vagyok. A legelsőre? Igen. Jó van, akkor erre megyek. Jaj, hon vagy? Ugrálj. Én itt vagyok. Látlak. Jó, akkor azt mondja, hogy jó, itt jó nagy dolgunk van, akkor addig kiütök egy követ, vagy nem tudom, fogalmam sincs. Addig mondjuk ne untasd a embereket. Na itt is lennék, és már mindjárt kezdődik a játék. És akkor ebbe fogjátok látni a videót, hogy van ez a a Hunger Games, hogy aki még nem csinálta, az most meg tudja. Na, kezdődik is a játék. Na, ez fájt. Mindenki kapkodja az izéket, és én nem tudok semmit csinálni. Ez az. És akkor én kivettem a cuccokat, amit szerettem volna, és akkor most Ide gyere. itt lennék, Hon vagy? és egy pillanat csak felveszem a ruhámat, mert ezt muszáj felvenni. Meg vagy, vigyázz. Ott vannak a hátadban. Valaki tag. De gyere gyorsan. Indulj. Itt vagyok fenn. Megyek felfelé. Jaj, segíts, meg fognak ölni. Jaj, addig letarolom. Segíts. Gyere gyorsan. Akkor bemegyek megint az elsőbe.
Engem is megöltek. Hol vagy? Itt vagy? Itt Itt vagyok. vagyok, jó. Menjünk Akkor a gyere. táblához vele. Melyikre? Melyikre? Nyomjuk. A harmadik. Ja nem, negyedik. 1, 2, 3, 4. Jó, a negyedikre. Nem megy. Nem megy, nem jön. Várjál csak, várj. Az. Kattingass, még be nem tudsz menni. Jó. Ez az benn vagy. Hol vagy? Nem nagyon látlak. Mi az? Ott